Hogy ne gondolt, hogy én megverem őket. Meghalnék én. Hát annyira szeretem, hogy meghalnék én. Na! Ne! Hát annyira szeretem, hogy meghalok én. Hát ha nem verem meg én annyira... Csak itt rávágok, hogy... Ne! Nem, bártom én. Ne! Főnök! Megmenjen! Jaj, de szeretem! Te meghalnék ért. 180 volt, az bazd meg. 180 000. Annyi volt? 180 000. Bár, nem fillérek volt. Hát azért csináltam a főnök véget, hogy legyen valami. Főnök véget. Hát egy főnököm van, egy főnököm. Hé, babám, babám.